Sziasztok, én Sprite vagyok. Sziasztok, én Kakas. Végre nekem is van mikrofonom, bár elég szar hangminőségben, de ez majd az idők során javulni fog. Remélhetőleg. Na, akkor vágjunk is bele a videóba. A Sprite. Ez a 1.2.3-as verzió a Minecraftban. Ez hozott 3 új blokkot, meg egy blokk kinézetváltozást. Ja. Ez a 3 blokk a fa, Ez a fa a dzsungelben található. amit Ott van is egy, lerak most amit már. generál a pálya majd. Pontosan. Vagy a kép, vagy mit. Vannak itt a kőtéglák, meg a redstone lámpák. A redstone lámpák redstone jel hatására ugye világítanak. Ez egy ilyen új tulajdonság, hátul ott megvan a vezetés is. Minden, ezt lekapcsolom. Mondom le. Itt vannak a újonnan így kinéző diszpenzerek, amik kaptak egy új, hát mondom úgy töltetet is, amivel egyébként, hogyha nincsenek betöltve, akkor lehet tüzet gyújtani. Ha be vannak töltve, akkor ilyen tűzlövedékként alkalmazhatók. Van még XP ilyen lötyi, amit így lehet dobálni, és XP-t ad. Hát van még benne állat is, új állat. Ezt talán ez az új állat. Kapos elmondja. Ez az új állat a macska. Le is rakok egyet, na. És hogyha megetetjük hallal, ami most valamiért nekem nem sikerül, na mindegy, akkor ugyanúgy, mint a kutya átáll a mi oldalunkra, ugyanúgy le lehet ültetni, ha jól tudom, magunk mellé, hogy nem mozdul el, és megtámadja azokat a mobokat, amiket éppen mi ölünk. Ugyanaz, mint a kutya konkrétan. Csak macskába. Na. Van még itt ez a elég nagyra sikeredett céltábla, ami szerintem egész jól néz ki. Hát ez mindenki döntse el maga. De hát ezzel tulajdonképpen a diszpenzerek tűzgolyó lövés képességét fogjuk bemutatni. Na. Oké. Igen. Hát és elég bugosan mutatja amúgy, hogy így kilövi, de... Van benne néhány tűzgolyó. Ez kezd is elégni. Ezt itt most hagyjuk lángolni. Lefől magának. És akkor itt be is mutathatom ezt, amit most az utóbbi 10 percben, 1 órában építettem. Ez egy riasztó rendszer, ami néhány zenedobozzal, meg egy világító fallal van ellátva. És amikor meghúzzuk itt ezt a kart, akkor a fal villogni kezd. Mondom, meghúzzuk, oké. Akkor a fal villogni kezd, és a zenedobozok meg zenélni. Mondom. Hát ennyi lenne tulajdonképpen. Mindenkinek köszönjük a figyelmet. Na mindegy. Mindenkinek köszönjük a figyelmet. Sziasztok!